Sziasztok, Angryman13 vagyok, itt van a barátom is, De Bruyne. Hello, szevasztok, De Bruyne vagyok. Az a lényeg ennek a videónak, ez ilyen bemutatkozás, lesz játék FIFA 14-gyel, Ultimate Team csomagbontogatások, stb. Minecraft túlélés, meg ilyenek, Minecraft-tal videózás, Need for Speed World versenyek, meg stb. Amit akartok, bármi legyen, és írjatok még kommenteket, hogy milyen játékokkal játszunk, milyen játékokkal videózzunk, stb. És osszatok meg, lájkoljatok minket, kommenteljetek, amit csak akartok, iratkozzatok fel, és akkor mondd a magadét. Hát igen, lesz egy nyereményjáték. FIFA 14 Ultimate Teamben egy Man of the Match kártyát fogok majd kisorsolni, amihez már most előre mondom a feltételek, hogy lájkolni kell a videót és feliratkozni a csatornára. És kb. Ennyi. Igen. Szóval iratkozzatok fel, ennyi volt ez a videó, sziasztok! Sziasztok!